Gonna die, yeah. No, I'm not alright, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking tired. Na, sziasztok srácok! Ebben a videóban tutoriált a index, nem, a intro csinálás videó. Most kicsibe fogjátok látni a facecam-emet, hogy jobban láthassátok. Na, itt vagyunk. Beírjuk ide, hogy Panzoid. Itt van. Legörgettünk egy kicsit. Panzoid Gen 4. Rákattintunk. Skip. Itt igen. Elvétettem. Ezt klikkeljük. A hivatalos Panzoid oldalra. Itt rámentek, hogy legörgettek. És itt mondjuk kiválasztjátok. Na, és itt mondjuk rámenjünk erre. Open click 2. Itt ezt fogja kidobni, csak simán. Itt rámenjünk a szemre, és akkor ezt megnézzük. És akkor na itt és akkor itt megállítjuk, hogy itt van egy name. Hát akinek ez tetszik, beállíthatja, de nekem úgy már megvan az intro. Ugye láthattátok a videó elején. És itt rámegyünk ide, hogy objects. Itt a szélén, ottan lent, csak még oldalap. Erre a ilyen kockára, vagy ilyen négyzetre. Itt igen. És itt legörgetünk. Itt van, hogy text. Name. Itt van name. Ilyen nagyjal. Kitöröljük. És hát beírjátok a neveteket. Enter. És akkor ezeket kitöröljétek. Kitöröljétek. És akkor enter. Itt ugyanezt kitöröljétek. Enter. Kitöröljétek. Enter. És itt, hogyha visszajönk ide. Na, és akkor elindítjuk. Várjátok, már valami baj van. Jó. Hát mindenhova be kell írjátok a neveteket. Ja, akkor ide ne. Várjátok. Ha kétszeresen akarjátok, akkor ide ne. Na. És itt van. Nem baj, itt van custom. És itt tudjátok választani a neveteket. Mondjuk legyen ez. Legyen ez. És itt ilyen lesz a neveteket. Itt lesz a nevetek. És hogyha nektek akkor itt még lehet választani valamit. Itt van a zenét át lehet alakítani is. Jó, és akkor itt van, hogy Dovland. Itt van, hogy Balanced, ez jó. És itt van, hogy MK, igen. És Start Video Render. És itt megvárjátok, hogy letölt, Csak én most nem töltöm le, mert hagyd el, hogy csak elmenni fog máshova. Itt megvárjátok, hogy letölt. Itt megvágjátok.
És hogyha eddig tetszik a videó, akkor iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot, és a csengőt is nyomjátok meg, hogy kapjatok értesítést, hogy van új videó. És lesz Twitch csatornám, hogy ott is bekövetni, leírásban ott lesz. Na, mindjárt letölt 1 perc. És majd megmutatom, hogy kell berakni az OBS-be, hogyha OBS-sel vagytok és videóztok. De hogyha ti telefonról, a CapCut-ról, akkor azt a másik, a testvéremnek a csatornán tudjátok megnézni. GTA, azt is lerakom a leírásba. Na már csak fél perc. Hogyha laggolna a facecam vagy valami, akkor nem baj. Ne kövessetek meg. Ja, és úgy lett egy jobb, úgy billentyű. Pontozzátok kommentbe. Na, 10 szek, vagy 20 szek. És azért nincs megvágva a videó, mert az OBS már megint ilyen. Nem akarok csúlyan beszélni. Szarzik. Azt nem lehet beállítani. Itt van, download your video. Rámentek. Én ezt az oldalra ki fog dobni. De itt nem kell semmit csinálni. Itt ki fogja, várjátok, a facecam-től nem látszik. Nem ezt. A facecam-től nem látszik. Hogy de. Na és ott rámentek, hogy nem file megnyitás. Vagy igen, de file megnyitás. Ez kiadja. Facecam. Jó. Nem tudom kivágni, meg semmi. Itt várjatok 1 perc. Már megint szarozik. Ez az OBS. Most be kéne adnia. Várjátok. Bocsánat. Csak most hát ilyen az OBS, ezt nem tudom megvágni a videón. Itt, igen. Ó, hát akkor facecam-ot is meg kell búcsúzni. Bocsánatot kérek mindenkitől. Nagyon bocsánat. 1000 bocsánatot kérek. Na, ok. Bocsánat. Ember. Hát, és akkor ezt fogja kiadni. Na, és
És akkor ezt kiixelitek. Várjátok. Perc. Hogyha letöltétetek, akkor úgy kell átrakni az OBS-be, hogy az jó legyen. Na itt ugye, ezt mondjuk innen kiixeljük. Ugye nektek a letöltésekben ott van. Igen. És várjátok, perc. Hát a OBS-be bementek, és ott van, hát most így csak el tudom mondani, de az OBS-be bementek, és ott lesz a forrásoknál egy plusz jel, és arra rámentek, és ott lesz, hogy média forrás, arra rámentek, és ott van ilyen média forrás, oda lesz írva, azt kitörlitek, és beírjátok, hogy és akkor és ott van a találózás. Bepipáljátok a középsőt, találózás. Ott lesz a letöltéséknál, hogy videó 1. Megnyitás. Ezt akkor kitörjük. És ennyi lett volna ez a videó. Igen, itt vagyok. Szerintem rosszul hoztam össze a videót, de én csak így tudok videózni. Máshogy nem tudok. És hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Szép napot mindenkinek! Sziasztok!